Sziasztok! Ez itt megint egy szerver bemutató, de ebben a szerver bemutatóban még nem mondok el, mert ebben még csak egy pár dolgot mutatok be. Ebben még csak ezt akarom elmondani, hogy TG szerveren nyugodtan feljöhettek. És itt vannak a tagosok. Most még nincs admin sem, admin, staff, stb. TG. Jó! Az egész szerverre feljöhettek. Nyugodtan. Ott vannak, nyugodtan, gyertek. Még nincs végziget, ezért mondom, hogy gyertek építeni. Lehettek a adminok. A IP leírásban verzió 1.7.2-es. Gyertek fel, csak ennyit akartam mondani. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Tetszik, ha tetszett, iratkozz fel, ha nem, akkor dislike. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Én Crazy voltam. Sziasztok!